A SATLAB SL7 GNSS rover csodálatos képességének egyike az árbuszferdesség korrigálás, és megmutatom, hogy ez milyen megbízhatóságú, pontosságú és gyorsaságú. Először bemérek egy pontot, úgyhogy kikapcsolom az árbuszferdesség javítást, és függőlegesen tartom az árbuszot. Jobb alsó sarokban látszik a dőlésszög, az árbuszferdesség, ugye most látható, hogy ilyen 10-valahány perc az árbusz ferdességgel, ez függőlegesnek tekinthető, viszont most kikapcsoljuk a ferdemérést, tehát az árbusz ferdesség javítást, és elvégzem ennek a pontnak a bemérését, ennek a helyzetnek a bemérését függőleges árbuccal. Ez a 7-es számú pont lesz, eltárolom, és ezután átmegyünk a pontkitűzésbe, megkeressük a 7-es számú pontot, kitűzendő pontként kiválasztjuk, a mért pontok között fogjuk találni, itt van a 7-es számú pont, és ez a kitűzendő pontunk. Ugye most nincs bekapcsolva az árbuszferdesség javítás, ha bezoomolok, úgy, hogy a piros kör jó nagy legyen, ami egyébként 5 cm sugarú, akkor látszik, hogyha megdöntöm az árbocot, akkor az árboc pozícióját jelképező kék nyílhegy az kimozdul a helyéről. Ha viszont bekapcsolom az árbuszferdesség javítást, és inicializálom úgy, hogy megdöntöm az árbocot néhányszor, akkor most már azt látjuk, hogy ha megdöntöm az árbocot, ugye látszik a dőlésszög rovatban, a jobb alsó sarokban, hogy jelentősen döntöm az árbocot, egészen 40 fokig, és hát most amerre döntöm az árbocot, ott egy épület van, tehát elég jelentős kitakarásban dolgozunk, mégiscsak 2 cm a vízszintes távolságbeli eltérés, a magasságban pedig csak 1 cm. Ellenkező irányba döntöm a készüléket, szintén 40 fokig, alig-alig van eltérés. Most jobbra döntöm a készüléket, 40 fokig, sőt 50 közelében járunk, 20 mm az eltérés vízszintes értelemben. Ismét olyan irányba döntöm most balra, ahol épület van, és 15 mm az eltérés vízszintes értelemben, magasságban 2 mm. És azt is észre lehet venni, hogy rendkívül gyors, hiszen most, ahogy mozgatom, hogy a dőlésszögön látszik, hogy gyorsan mozgatom a készüléket, a pozíció, a kék nyíl mégsem ugrál jobbra-balra, hanem egészen jól őrzi a pozícióját, tehát kis mozgásokat látunk csak a kijelzőn, nagyon gyors az IMU, ami ebbe a készülékbe van építve, és nagyon pontos.